Athén, Brno, Aalborg. Olyan európai nagyvárosok, amelyek állatparkjaikról is híresek. A nyíregyházi sóstó azonban idén, 2015 és 2018 után újra felülmúlta ezeknek a városoknak a látogatóközpontját. Anthony Sheridan független állatkerti szakértő listája alapján újra a nyíregyházi állatpark lett a kontinens legjobbja a félmillió látogató alatti kategóriában. Gajdos László, az intézmény igazgatója szerint a díj azért is nagy elismerés, mert sokrétű szakmai szempontrendszer szerint pontozzák az állatkertet. Nagyon büszkék vagyunk erre a mostani helyezésre, mert a legtöbb pontot kaptuk az első kettőhöz képest, úgyhogy folyamatos a fejlődés. Ez a szempontrendszer sokrétű, nézi azt is, hogy mennyi pénzből gazdálkodik egy állatkert, nézi azt, hogy milyen épületeket épít, mennyire fejleszt, mennyire korszerűsít, de főleg azt nézi, hogy milyen a gyűjtemény, és a nyíregyházi állatparkban nagyon komoly a gyűjtemény, nagyon nagy és azoknak a fajoknak a száma, amelyek nagyon ritkák, és sikerül mégis a veszélyeztetett állatokat tenyésztenünk. És amire nagyon büszkék vagyunk, hogy nagyon komoly a tudományos munkánk, illetve az oktatónevelő munka, amit szintén pontoztak. Kovács Ferenc nyíregyháza polgármestere hangsúlyozta, az állatpark 2019-ben már elérte a 600 ezres látogatószámot. A cél pedig az, hogy néhány éven belül ez 1 millióra növekedjen. A városvezető szerint ehhez a mérföldkőhöz az utóbbi évek legnagyobb fejlesztése, a hamarosan elkészülő jégkorszak is jelentősen hozzájárulhat. Ez egy óriási nagy elismerés, nem is tudok én olyan állatkert, aki háromszor nyert volna ilyen díjat. És hát emögött nagyon-nagyon sok munka van, nagyon magas szakmai színvonal, amiért gratulálok az állatok minden dolgozójának. De ott vannak a fejlesztések is, hát itt ahol vagyunk, a Pangea, ugye ez is egy állatkerthez kapcsolódó fejlesztés volt, a túloldalon a bejárat a látogatócentrum, közben elkészült a Victoria ház, az Andok köstvény, az India ház, a sétányok, a Hópárduc kifutó, és hát elindult a legnagyobb beruházás, a jégkorszak. Az ország legnagyobb vidéki állatkertjének fejlesztéseit a kormány több milliárd forinttal támogatta az utóbbi években, erre pedig a jövőben is számíthat a sóstózó, mondta el Szabó Tünde, Nyíregyháza országgyűlési képviselője. Látható volt, hogy milyen kérések fogalmazódnak meg a látogatóktól, és ugye szakmailag is nézték, és az az 5000 féle állat, 500 fajta állatfaj is megjelenik, ugye a hely, a kiszolgálás. Most a jégkorszak bejárásáról jöttünk éppen, és látható volt, hogy az észak és a déli sark állatainak készül az a kifutó rendszertől, és a látványosságtól, az interaktív megjelenésektől elkezdve minden fejlesztés, amely immár ugye 16 milliárd forintos támogatást igényelt. A nyíregyházi állatpark egyébként idén ünnepli fennállásának 25. évfordulóját. Ennek apropóján áprilistól minden hónap 25-én különleges programokkal várják a vendégeket. A szezonnyitány egyébként közeleg, már folyamatban van a mosdók és a kiszolgáló helyek felújítása, a közeljövőben pedig kiselefánt és orrszarvú születését is várják az állatkertben.